Köszönöm szépen, hogy eljöttek. Mert valahova elmenni mindig az a nagy ajándék. Megtisztelni valaki mást, az az ajándék. Méltóak vagyunk arra, hogy a házunkba léptek. Köszönöm szépen. És méltóak arra, hogy Bandi barátomat meghallgatják, illetve a mi párbeszédünket esetlegesen meghallgatják, arról a dologról, amit igazából mindenki tud kivétel nélkül a jelenlévők közül. Beleértve az idősebb embereket, ők kérkedik azzal, hogy ő a legidősebb közöttünk. Szerintem Legyen így. nem kérkedem, csak megállom. A legidősebbek is tudják, és azt állítom, hogy a legfiatalabbak is, hiszen itt van egy 17-18 éves és fiatal hölgy is, ő is tudja ezeket a dolgokat, mindenki tudja. Csak egy hiba van. Tudják, mi a hiba? Az az egyetlen egy hiba van, ami nagyon súlyos hiba, hogyha ezeket nem gyakoroljuk, ezeket az ismereteket, folyamatosan és állandóan, és nem tréningezünk ezen a témán, akkor könnyedén elfelejtjük. Ugyanúgy, ahogy a mozgás is könnyen felejthető, akkor, amikor az ember lába például egy idő után nem működik, mert hetekig nem hajlandó megjáratni. Ugyanez a Herald és a Bandi, aki pedig hihetetlenül hosszú időn keresztül gyűjtögette össze ezeket a tudásokat, amit ő most egy könyvbe öntött, azokat egyszerűen úgy döntött, hogy meg kell osztani másokkal. Ez a könyv, amit ő most ajánl amúgy egyébként, aminek az a címe, az a címe, hogy pedagógiai, antropológiai vizsgálódások, ez az ő ajánlata, ezt szeretné ő megmutatni most a mai napon, és ajánlja mindenkinek. Ez a történet, ez tulajdonképpen nem csak gyermeknevelésről szól, hanem saját magad neveléséről is. Hogyan kell egyáltalán élned. Ez a történet erről szól, és ő ezt, 30-50 évig gyűjtögette ezeket az ismereteket magán, és úgy gondolta átadja. És hogyha megengeded, még mindig én beszélek, most már tényleg csak röviden, a bemutatkozások után, az pedig arról szól, hogy ide kiírtam egy jelmondatot, ide, erre a falra, ami ott látszik, egy nagy pannony. A mondat így szól: kultúra nélkül nincs Magyarország. Ez egy jó kis frázis, megint igaz, a frázisok mindig igazak. Kultúra nélkül nincs Magyarország, és akkor lehetne most itt ilyen teszteket csinálni önökkel, veletek, hogy tudjátok, hogy mi ez a kultúra. Ez a kérdés. És akkor mindenki fog valamit válaszolni, nem játsszuk végig most ezt a játékot, de én tudom a válaszokat. Hát a kultúra az irodalom, a kultúra a zene, a kultúra a versek, a kultúra az éneklés, a festészet. És erre én azt mondom, hát lehet is. Én máshogy szoktam ezt fogalmazni. A kultúra az a túlélés művészete. Semmi más. Meg kell tanulnunk egy pár dolgot ahhoz, hogy ez működhessen. És akkor az utolsó gondolat, amit itt fölvetek, ugyanezen könyv kapcsán, mert hiszen ezzel indul a történet, de ezt viszont megkérdezem már kevésbé bölcsán, de fiatal, kedves jelenlévőtől, hogy tudod-e véletlenül azt, hogy mit jelent az a szó, hogy nevelés, mert a magyar nyelv az egy csoda, úgy, ahogy van, egyszer majd mesélek neked róla, de nem most. Mit jelent az a szó, hogy nevelés? Nem hallom. Nem rossz, amit mondtál. A szó tudod, hogy honnan származik, a jelenlévők tudják valahonnan? A nevelés az a nyílt és zárt hangzók alapján a növeléssel van kapcsolatban. A nevelés ugyanaz, mint a növelés. Mit szoktunk növeszteni? Növényeket például, az a növelés. És hogyan kell a növényeket növelni? Úgyhogy metszegetjük, ápolgatjuk, vigyázunk rájuk. Hát ebből indul el ez a történet. Innen folytassuk. Szeretettel köszöntelek benneteket, ha nem maradtok, hogy ülünk, mert itt bensőséges családi légkörbe vagyunk, és köszönöm Kálmánnak, Búzás Kálmán galéria vezetőnek, hogy otthont adott számunkra, meg Fekete István úrnak, aki patronálja, menedzseli ezt a csodálatos Klebersberg kiállítást, amiről Kálmán már beszélt, és nagyon ide illik az én könyvbemutatóm. Azért illik ide, azt a filmet nem hoztuk el, de majd akarja, valaki megnézheti. Egy ilyen 9 perces portréfilm készült rólam, és azzal kezdődik, hogy a szüleim tanyasi pedagógusok voltak.
Tehát Klebersberg neked elküldte Mágika, elküldte a feleségem. És ez arról szól ez a film, hogy a Klebersberg programba a legkisebb tanyákra is épített iskolákat. És ilyen Klebersberg iskolában tanította papám 5-8 osztályt, a mamám 1-4 osztályt, és most a húgommal felkerestük ezt a helyet, ott most éppen múzeum van abban a teremből, a mamám tanított. És én azért Békés Csabán születtem, mert befagyott az út, mert út nem volt, és akkor ki tudott jönni a mentő. A bálbak. Azért, hogy kötődöm Klebersberg, és csak ennyit. De ez a könyv, ez a pedagógiai antropológiai vizsgálódások tényleg megtévesztő, mert úgy tűnik, hogy na, hát ez egy módszertani könyv, pedagógusoknak egy etető könyv. Hát a címe tényleg pedagógia könyvről van szó, de emberismeretről van szó. Tehát ez nem csak arról szól, hogy iskolában, hogy a fegyelmezetlen gyerekeket, meg a különféle lelkisérült gyerekekkel hogyan kell bánni, illetve az én tapasztalataim szerint, hanem ez alapvető elemi emberismereti kérdésekről van szó. Én filozófia szakon is végeztem, biológia és filozófia, és az arisztotelészi etikában a mezonelmélettel foglalkoztam, tehát, hogy van két szélső tulajdonság, és középen vannak a jó emberi tulajdonságok. Mindig ezt a példát hozzák, hogy egyik véglet a gyávaság, másik véglet a vakmerőség, és középen van a bátorság. Na most én úgy érzem, hogy ugyanez a probléma érvényes nem csak az etikára, hanem egyéb dologra, ezért a könyvemnek a szerkezete valójában arra épül, hogy kiválasztottam 8-9 neuralgikus pontot. Szerintem minden ember rendelkezik ezekkel a neuralgikus pontokkal, csak van, akinél az egyik véglet, van, akinél a másik véglet, és van, aki egyensúlyba hozza. És ez a pedagógiában hihetetlenül fontos ez a középértéket megtalálni. Tehát, hogyha kézbe vesszük a könyvet, és csak megnézzük a tartalomjegyzéket, mert nagyon részletes tartalomjegyzéke van. Ezt 20 évvel ezelőtt, 18-20 évvel ezelőtt a budapesti nevelőben jelent meg, nyugdíjam előtt a Fazekas gimnáziumban tanítottam, tehát közvetlen élményeim voltak, de hát már előtte volt 30 éves pedagógiai tapasztalatom. Na most az elméletet próbáltam a gyakorlattal szembesíteni. Első fejezet a fegyelmezettség problémája, az iskolai dolog, iskolai fegyelmezetlenség kérdésköre. Második fejezet a gőg és agresszió, mindannyiunkban van ilyen, csak bennünkben ez kevés, és a gyerekeknél ez hogy jelenik meg. Szorongás, félelem, kívüllét. A szorongás az egyik legalapvetőbb emberi érzelem. Szerintem ez az egyik legfontosabb fejezet. Utána jön a megfelelés, vagy szolgálat, alázat, ez a dependencia, hogy kinél ez, hogy jelenik meg, hogy alakul. Utána jön a kényszerbetegség, pedagógiai, antropológiai kérdései. Ha nem lenne kényszerünk valamire, akkor nem lenne norma is az életünkben, mert mindenféle sztereotípiák kényszerek, csak hogy ez milyen mértékben megy tovább. Ezt boncolgatom, ezt a témát, utána a narcizmustól a pszichopátiáig egyre keményebb témák, hiszen a pszichopata, annak nincsenek érzései, és az egy szörnyű, és elég durván írok erről keményen, utána bizalmatlanság, önvédelem, és az utolsó fejezet a világtól való elzárkózás és világteremtés. Na most a művészeti alkotó folyamatban az ember világteremtő, és hogy művet hozzon létre, különösen festők vannak itt, látom főleg, akkor magunkba kell húzódni. Tehát ezek a fő címek, és ez vizsgálom, bogozom ki a problémákat, ezt én úgy automatikusan írtam, tehát nem is, ahogy kijött belőlem, ahogy olyan lelkiállapot voltam, hogy jól esett kiírni magamról. Tehát majdnem nem egy terápia. És kíváncsiak a véleményetekre. Ugyanis ez nem pusztán rajztanár meg osztályfőnöki munkáról van, hanem komoly emberismereti problémáról, hogy tud egyensúlyt teremteni az ember. Tehát arról szól ez a könyv. Várom az első kérdésedet. Nyilván azért néztél rám, hogy így folytassuk tovább. Igen.
Engem végtelenül izgat a gőg témája. Igen. De igazából nem is a gőg, hanem az alárendeltség, ami ennek az egyik differencia specifikuma, hogy manapság, az imént itt beszélgettünk pedagógusokkal, és ugye az egy komoly probléma, hogy a gyereket kezelni, és hogyan lehet nehezen és könnyedén kezelni, de itt most például ebben a pillanatban van néhány szülő is közöttünk, akiknek kamasz gyereke van, és ők is megküzdenek az alárendeltséggel. Igazából a gőg alá tetted ezt be, a gőgöt nagyjából vélem érteni, és azt is, hogy miféle szélsőség, de manapság az egész világ úgy működik, ez tök érdekes, hogy azt szokták mondani, nekem például azt mondták legutóbb egy beszélgetésben, hogy vedd tudomásul, hogy az intelligens, az intellektus, az kötelező, hogy felháborodjon. Igen. Kötelező lázadnia. És én így mondtam, de hát miért? Amikor én úgy érzem, hogy nekem ez éppen jó, ami ellen te lázadsz. És akkor ő azt mondta, azért, mert az különbözteti meg a tanult embert a tanulatlantól, hogy ő lázad. Aha. És én ott ültem, és így néztem rá az én kifejezetten tanult barátomra, hogy mit is beszél. Szóval azt szerettem volna mondani, hogy akkor én feltehetően egy ilyen alázatos, nyomorult vagyok. Hát az egyik véglet. De hogy a gőget emelted ki. Igen. Na most én a szorongást, csak felhívom a figyelmeteket egy-egy pontra, hogy mik vannak a könyvben. Hát én a 75. oldalon emeltem ki az egyiket, de a gőg az nagyon érdekes, mert az egy álcázás is lehet. A belső szorongás az introvertált embernek. A 75. oldalon itt kibújt belőlem a rajztanár, és ekkor a bohóc közvetítésén minden osztályjal, minden korosztállyal rajzoltattam bohócokat. És van is egy pár rajzom, hát most nem hoztam el. Ekkor egy szép ambivalens érzés keríti hatalmába bennünket a bohóccal kapcsolatban. Ugyanis együtt érzünk a bohóc fájdalmával, kínjával, szinte azonosulunk vele, hajdani fájdalmaink idéződnek fel ilyenkor tudat alatt, azért azonosulunk, ugyanakkor kinevetjük. És amikor jót kacagunk a bohócon, ezzel a saját fájdalmunkat is feloldjuk. Szóval hihetetlen, mi rajztanárok vagy vizuális neveléssel foglalkozók. Hát emlékszem, volt egy gyerek, minden tanára tantesületi értekezleten ki akarta nyírni az iskolában. Nálam némán ült és rajzolt. De az a bohóc, amit ő rajzolt, előtérbe és háttérbe a cirkusz, úgy szépen csendben, kár, hogy nem hoztam el ezt a rajzot, abból benne van az egész lelki világa, azonosult a bohóccal. Tehát nekünk a művészeti nevelésnek hihetetlen lehetősége van. Ez csak egy példa a sok közül, mert nem csak a művészeti nevelésről van szó. Talán még egy példát hozok, a külső munkavállaló. Mert itt ez a gőghöz kapcsolódik, amit mondott most a Kálmán. Ez a 80. oldalon van, de különben csak szemezgettem, mert most újra elolvastam a könyvemet, azt megrémültem, hogy miket hordtam én itt össze 15 évvel ezelőtt. Hát azt mondja, hogy felmerül a kérdés, hogy külső munkavállalóból, mármint én, mint élő lény, gyerek vagy felnőtt, hogyan lesz az ember belső munkatárs? Milyen feltételeknek kell megfelelnie ahhoz, hogy mi is emberi világ szerves részévé váljunk? Mert ez csak kompenzáció a gőg. Vagy legalábbis úgy érezzük, hogy valóban benn vagyunk a világban. Úgyis a gyerekek úgy érzik, hogy nincsenek benne a világban. Leírom azt is, hogy belép az iskola kapun, és milyen szorongásai vannak az elsős gyereknek. Én a Fazekarcsban, hála Istennek, 7 évig, első osztálytól gimnázium 4-ig tanítottam. Sőt, olyan órarenden volt, hogy kezdtem az elsősöknél, utána mentem a gimnázium 4-nél. Itt babusgattam, mint egy óvónéni, ott meg egyetemi előadást tartottam művészettörténetből. Szóval a szorongás, meg hogy kerül bele az ember a világba. Hihetetlen sok szorongása van a gyerekeknek, nekünk is. Teljesen a legmélyebb lelkűségnek az alapja a szorongás. És ez a belül, na még egyet mondok, utána kérdezel újra. Mit nem kell megtanítani? Volt egy felterjesztésem, mikor vezető szakfelügyelő. Különben egyetlen javaslatomat soha nem fogadták el.
Tehát én egy ilyen fekete listás pali vagyok. 85. oldalon van. Ez komolyan konferencián felvetettem ezt a kérdést, úgy hallgattak, mint a sír. Pedig szerintem nagyon. Éppen ezért megfontolod egy hivatalos kiegészítő dokumentum, ez volt a NAT 1, 2, 3, én voltam ott a művészeti résznek a vezetője, egy dokumentum kiadása, amelyben konkrétan azt kellene felsorolni, hogy mit nem kell tennie a pedagógusnak, mit nem kell tanítani a pedagógusnak, hogy az így felszabadult energiáját ne oktatásra, hanem spontán nevelési feladatok ellátására használja. Hát majdnem megbirkóztam a kémia tanárnővel, mondom, mi a fenének ennyi kémiát tanítani az átlag gyereknek, úgyse tanulja meg, elfelejti, de meg se tanulja. Mintha meggyilkoltam volna. Nem értem el semmit. Földrajzosok még durvábbak voltak, azok majdnem megvertek, hogyha nem voltak erős fiúk. Mit nem kell tanítani? Persze, hogyha csinálnánk ilyen dokumentumot, akkor azért is azt tanítanák, amit nem kell. Tehát nem tudom most milyen tanterv van, mert nem avatnak be bennünket, hogy most mi van az iskolában, de hogy maximalista, kívánságlisták vannak, az biztos. Tehát köszönő viszonyban sincs a gyakorlattal. Tehát vannak be ilyen konkrét oktatáspolitikai témák, de főleg lélektani témák. Várom a második kérdést. Én még egyszer ugyanazt megkérdezem, mert nem válaszoltál a kérdésemre. Az pedig hogy akkor most már így kérdezem, egy kicsit megkerülve a világot, hogy itt vannak ezek az alternatív iskolák, alternatív intézmények. Ezekben az alternatív iskolákban oly nagyon divatos manapság bekerülni, és oly nagyon korszerű egy ilyen intézménybe részt venni, tanítani, sőt, gyerekként részt venni. És hogy elgondolkodom ezeken az alternatív intézményeken nagyon gyakran, hogy tulajdonképpen miben is különbözik az alternatív intézmény a régi, mondjuk így, hogy hagyományos intézménytől, amit úgy is hívtak régen, hogy porosz, ami egy megvetendő, ótvaros, egy mocskos, egy iskola. Ezek a kérdések így fölmerülnek bennem, és akkor újra most rákérdezek erre, hogy így szólt a kérdés, hogy gőg és alázat. Igen. Ez a két szélsőség, és hogy vajon miért nevezzük az alázatot szélsőségesnek, mi lehet annak az oka, hogy a régi magyar nyelvben oly gyakran előfordult ez a kifejezés, hogy alázatos szolgája, szolgalelkűség, mi lehet annak az oka, hogy manapság nem mondjuk azt, hogy tekintetes uram, akire fölnéztünk, ugye, és valahogy ő egy kiválasztott volt, stb. És ezt lehet folytatni. Tehát én továbbra is azt állítom, hogy valahogy nem gondolom, hogy a tekintélyért első körben meg kell küzdeni, hanem meg kell tanítani egy pár dolgot az embereknek, és hogy ez gyakran elmarad, különösen az alternatív iskolákban, és a végtelen, jóra való, kedves, mindig is olyan nagyon jóságos szülőknél, ahol megküzdenek a gyereknek És erről egyébként nagyon szépen írsz, ezt jó lenne, ha elmesélnéd, amikor a kis agresszor megszületik, és aztán ugye arra szól, akit ő úgy hívott, hogy Falka vezér, és akkor utána, tehát eleinte ugye arról szól a dolog, hogy a kisbabát ki kell szolgálnunk, mert semmire nem képes, még kakilni se tud egyedül, talán azt tud. Utána pedig uralkodik az egész családon, mindenkin uralkodik. És ez a kérdés, hogy tanítható-e ez a szokások alapján, vagy pedig, én ezt tudom, hogy így van, csak most meg kell győzni a többieket, vagy pedig valami olyan fajta dolgot kell csinálni, amit úgy hívunk, hogy nevelés, igen. Amikor lecsipkedünk bizonyos dolgokat, és hogy nem hagyjuk azt, hogy ő a családban ne egyenrangú partner legyen. Ugye ott tartunk most, hogy a gyermek nem egyenrangú partnere a családnak, hanem a falka vezére. Igen, na most erről én írok. Ezt nagyon részletesen. És az alázat, na most, hogy tudjál róla, én a Fővárosi Pedagógiaintézetben dolgoztam vezető tanácsadóként, Szebenyi Péter volt a főnököm, ő csinálta a nemzeti alaptantervet, és mindenféle minisztériumi feladatot kaptam, megbíztak, hogy etika tantervet kell, országos etika tantervet, és engem bíztak meg egy munkacsoporttal. Egész nagy nevű pedagógusok tartoztak a munkacsoporttal.
Hát ez a 80-as évek. Na mindegy. Na most az a lényeg, hogy volt egy erénylista, és akkor ott volt ebbe az erénylistában, ott volt az alázat, ezt végigvettük. És Szebenyiben vettem végig a főnökömmel, mert jó barátság. Az erénylista, ez honnan is származik, csak a többiek kedvéért? Mit? Honnan származik az erénylista? Az erénylistát most ezt valójában Hát Arisztotelésznek van az erénylistája. Ez már nem, megjött Erdély Évad, de jó, egyenesen Cseperre. Na a lényeg az, nem akarok nagyon sokáig mesélni, az Alázat című, azt Szebenyi ki akarta írtani, hogy alázat az nincs. A modern tantervben, európai mondom, de van. Ugyanis az alázatra épül a tisztelet. Ez nem megalázkodás, hanem az alázat. És tisztáztam a fogalmat, és definiáltam. Az a lényeg, hogy utána, mint új sokszor, fogtam magam és leléptem, nem én lettem a főnök, kimaradtam az egészből. Így szorultam ki különben sok helyről, ezért nem tartozom a csókosokhoz, hála az Istennek. De a tiltott és a tűrt kategóriába tartozom. Megengedett, hogy egyetlen egy dolgot itt közbeszólok. De most igen, de válaszolok a kérdésedre. Tehát a gőg, ez a gőg, hogy valakiben nincs tisztelet tehát magyarul a gyerek nem jut el odáig, hogy amikor a felnőtt beszél, akkor ő befogja a száját. Vagy hogy alárendelté válik, és nem ő uralkodik a családon, ott van az első személyiséggond, és ez a könyvemnek valójában a konzervatív, de alapvető tényezője, hogy a gyereknek meg kell tenni azt az utat, hogy válaszoljak a kérdésedre, hogy a gőgös falkavezérből ő alkalmazkodni tud, és a másik embert elfogadja először mellérendeltként, és utána alárendeltként. Amikor a tekintetes urat, én gyerekkoromban magáztam a szüleimet, most nem akarom visszahozni ezt mert a liberálisok már akkor köpködnek jobbra-balra, hogy mi az, hogy magázódás, meg tekintetes úr, meg a többi, de utána jött át a tegeződés, de akkor is megmarad a tisztelet. Fischer Ernőt én tegeztem, mert jó barátok lettünk, de mint a bátyámat úgy kezeltem, tehát nem úgy tegeztem, mint a kocsmai haverjaimat. Tehát ez a fajta tisztelet, alázat és az emberi egymás mellett élésnek a minimális elve, erről szól ez a könyv. És ezzel szembesültem még a Fazekasba is, ahol nagyon szuperosztályok voltak, meg elég furcsa gyerekek voltak, néha viszketett a tenyerem. De időben elmentem nyugdíjba, de ezek a pedagógiai problémák, ezek most is azok, meg azok voltak 100 évvel ezelőtt is. Nem sírom vissza azokat a vadiskolákat, ahol kusba voltak a gyerekek feszülten a padba, de ez a liberális túlkapás, ez viszont ezt aki a könyvet kiadta, az is mondta, hogy mit liberális azok én. Hát én nem vagyok liberális, én nemzetérzésű vagyok, de liberális is vagyok, mert igenis szabad elvű vagyok, de ezt nem szabad túlzásba vinni. Tehát a gőg a gyerekből, ha úgy tetszik, most, hogy drasztikusan mondjak, hogyha gőgös egy gyerek, az ki kell belőle írtani, de nem úgy kiírtani, hogy most már szégyeld magad és megalázni, hanem olyan helyzetbe hozni, hogy észrevegye, hogy neki ilyen problémája van, de különben még a gyerekrajzokról is látszik, hogy valaki odafirkant valamit, azt nem csinálja, meg pontosan lehet látni, hogy milyen a gyerek lelke. Én abba fáradtam be a Fazekarba, hogy több mint 300 gyereket tanítottam. És 300 lélek szólal meg ott a rajzokon, és tudom, hogy ennek így kéne segíteni, mert ez már majdnem pszichopata, ez meg olyan szorongó szegény, hogy csoda, hogy be tudott jönni az iskolába, a harmadik meg fizika dolgozat előtt majdnem összeszarja magát, mert akkor úgy veszik fel az egyetemre, vagy annyit tanul, hogy ő megnyerje az országos lópikulát, hogy kezét, lábát összetöri. Tehát magyarul egy pszichológiai feladatot láttam el ott, mint rajzvezető. De ez a nyomvon, amit te mondasz, hogy egyik a gőg, az önelégültség, ami egy nagyon magányos, szörnyű dolog, lent meg az alázat, amit nem is tudja, hogy ilyen létezik. Tehát meg kell magyarul, hogy tisztelje, most csendben maradsz, most odafigyelsz, most alárendelődsz. Most nem te vagy a főnök, hanem együtt vagy.
Tudtam, hogy ez benne van a könyvben egyébként. Benne Tudtam, van hogy ez. egyről beszélünk, csak ki akartam provokálni, mert félre De mondtad most- a történetet. De a 95-ös oldalról hadd mondjak egy fontos dolgot, ami a könyvnek egyik legfontosabb része, mert nagyon sok most utólag meg él, hogy kijött belőlem egész fontos dolgok. 95. oldalon van egy ilyen mondat, egy furcsa, tehát nem pedagógiai mű ez, hanem egy ilyen szabad esszé. Le kellene ülnünk a kis országunk közepén. Ilyen, így fejeződik be ez a társadalmi szorongás forrásainak feltárása című kis fejezet. Le kellene ülnünk kisországunk közepén, és egymás szemébe kellene néznünk. Lehet, hogy valamelyest oldódnának a szorongásaink, és ez jó hatással lenne a gyermekeinkre is. Hát az emberek nem néznek egymás szemébe. Itt a Rákos mezén elképzeltem, hogy Dózsa összegyűjtötték a keresztes háborúra. Leülünk, egymás szemébe nézzük. Mert a monitort nézzük, meg egymás fölé nézünk. Nincs egymás szemébe nézés. Nincs őszinte emberi kapcsolat, csak ez a hazugságvilág, hogy megjátszom magam, fecsegek, össze-vissza beszélek. Tehát a pedagógiának, hogy magunkkal van baj. Tehát ez nem a gyereknevelésről szól ez a könyv, hanem nézzünk be a saját szemünk. Na, a gőg témát tudom, hogy nem válaszoltam meg teljesen, De teljesen megválaszoltad. akkor Szerintem igen. Igazából az a kérdés, hogy tudsz-e felírni valamilyen gyógyszer, de én konkrétabb leszek mindjárt. Tudsz-e, mert az első gyógyszert most felírtad. Az első gyógyszer úgy volt, az történt, hogy amikor az ember a gyermekével, a lányával időskorában, vagy pedig az unokahúgával beszélget, akkor rá kell nézni. Igen. Ez volt az első gyógyszer. Ha ránézel, akkor 1000 dolgot rögtön tudsz. Ha nem nézel rá, hanem közben kevered az ételt, Igen. mondjuk anyuka, az semmit nem számít. Pont nullát számít. Olyan, mintha érdekelne, amit mond, közben baromira nem érdekel. Amikor az ember azt éli meg a barátjával való beszélgetésben, hogy közben fölveszi a telefon, mert azt nézi, az előbb elhangzott egy ilyen történet, egy teljesen más témában és teljesen más környezetben, akkor biztos, hogy nem figyel. És ha nem figyel, akkor nem is érdekli, hogy miről van szó. Tehát az első gyógyszer a szembe való nézés. Most az a kérdés, és van egy második kérdésem is, Igen. hogy vajon gyógyszert szeretnék kapni, a megoldást szeretném megkapni. A második kérdés az így szól, hogy vajon az segítsége, hogyha mondjuk egy gyerekre rászólok, és bizonyos határokat szabok neki, ugye? Vagy pedig azt mondom, hogy ugye most lehetne ilyen frázisokat megint mondani, szokásos frázisai, hogy a korlát ugye nem azért van, hogy megállítson téged, hanem azért, hogy úton vezessen. Nem azért van, hogy zavarjon téged, és ne tudj másfele fordulni, hanem azért, hogy lenne es a lépcsőházban. Mindenki ment már korlát mellett, és egyes emberek valószínűleg egész a fal mellett mennek, mert félnének, hogy lezuhannak. A korlát az én szerintem fontos. Mások pedig folyamatosan azt hangoztatják különböző társaságokban, beleértve akár egy családi beszélgetést, vagy egy baráti beszélgetést, hogy ne korlátozd már a szabadságomat. Igen. Így szokott szólni a mondat. Tudsz erre valami gyógyszert mondani, hajlandó vagy ráüvölteni, idézőjelben mondom, de akár tudatosan is valakire. Hát vannak érdekes történeteim, most épp egy másik eszékötetet írok, ami valójában ennek a folytatása. De a válaszomhoz a 169. oldalon a lelki halál problémája szerintem elvezet a válaszhoz, 169. oldalon. Igen. Igen. Szellemi halál kérdés is ide kapcsolódik. A szellem akkor hal meg, ha képtelen felfogni azt, ami a környezetében történik. Ha nem érti az érzékelt jelenségek kapcsolatait, összefüggéseit. Ha megtanul valamit, de a megtanultakat nem tudja rendszerezni, nem tudja az új ismereteket egy élő rendszer egészében beépíteni, ha a megtanult ismeretek felfújt léggömbként egymás mellett lebegnek, nincs közöttük kapcsolat, átjárás, ezt tapasztaltam sajnos a Fazekasban. A pusztulásnak a harmadik válfaja a legkegyetlenebb, ez ugyanis a szellemi halál az a második. Ha a lelki történések és a szellemi történések között nincs semmiféle átjárás,
éppen ebben a halálos korban szenvednek a pszichopata embertársaink, ezért nem érthetik meg a mi érzéseinket, és mi nem érthetjük meg az ő érzéketlenségüket. Hát ez a pszichopata korszaknál szól. De hogy lelkileg, szellemileg, az a cím, hogy a hajlékteremtés, a megváltó, már itt a végén már a halál problémát is felveszem. Tehát az az igazság, hogy a stabilitás hiányzik a gyerekeknél, meg a felnőtteknél, mert nem tudja rendezni a világ dolgait. Ez az információ dömping, amit ugyancsak érintek, mert hát mindannyian ismerjük. Nem tud elmenni, olyan, mint a szivacs, beszedi, minden tesztet meg tud oldani, de nem szervülnek egymáshoz a dolgok. Tehát ez a kulcsa valamennyi problémának, az amplitúdónak, hogyha a belső egyensúly létrejön. Mert azért itt azért emlékeztem én a díszpincs családot, aki teljesen el van, akkor a tanítványféltés. Talán még ez fontos, ez a tanítványféltés, mert ez például éjszaka álmomban, ez mai napig is kísér, hogy mit nem tanítottam meg. Nem azért féltem, mert pszichopaták lesznek, mármint a gyerekek. A pszichopata az, aki mindent tud a világról, használja eszközként az embertársait. Van olyan férj, aki így használja a feleségét, ezt másképpen is nevezik. Van olyan feleség, aki így használja a férjét, vannak ilyen emberi kapcsolatnak nevezett szörnyűségek. Nem azért féltem, mert pszichopaták lesznek, hanem azért, mert kénytelenek lesznek magukra erőltetni a pszichopata állapotot, ha be akarnak illeszkedni az új környezetben. Azaz zárójelbe kell tenniük saját érzéseiket, lelki világukat, az idegen felvett pózokhoz csatlakozó érzelmi megnyilvánulásokra kényszerülnek a cél elérése érdekében. Vagy nem így van? Volt olyan diákom a Fazekasban, hogy leérettségizett, szuper gyerek volt, és egy év múlva találkoztam, és egy cégnek a vezetője volt, egy nyugati cégnek a vezetője. Itt találkoztam vele a belvárosban. És felvitt az irodájába, hát úgy beszélt a beosztottaival, mint a kutyáival szokták. A legérzékenyebb gyerek, nálam még szakkaroz és rajzol. Tehát azonnal 2 énje lett a nyomorultnak. Tehát egy mélyérzésű, aranyos gyerek, azonnal felvette, amit a multik követelnek tőle, és akkor úgy megdöbbentem. Osztálytalálkozóra el sem mentem az osztály találkozójára, mert végül is én őszinte voltam a gyerekekkel, mondtam, hogy például politikai pályára még semmi gond, testi fenyítés itt nincs, utcán találkozunk, úgy megverlek, mint szódás a lovát, hogyha hülye politikus leszel. Nem találkoztam azonnal vele, meg nem is lett politikus, kiment, hát legtöbben kimentek az országból. Tehát ezek kemény dolgok. Azt akarom, ahogy Kálmán is felveti keményen a kérdést, itt nem csak arról van szó, hogy valaki gőgös és akkor önelégült, hanem ez egy kompenzáció, hanem a normális emberi kapcsolatok helyett ezek a furcsa modellek, ezek a diktált modellek vannak, és hát nem menjünk bele most a mesterséges intelligenciába, ami egy versenytársként jelenik meg, de végül is én sajnálom, nem azokat a tanítványomat sajnálom, akik vízvezetékszerelő lett, meg egyszerű életet futott be, hanem ezeket, akik felfutottak és eltorzult a személyiségük, és nem azért torzult el, mert ez bennük volt, hanem a világ torzította el őket. Sajnos ez a véleményem a világról. Pozitívabb képet vártál, Kálmán, tudom. Ja. Mindenképpen pozitívat. Igazából itt, hogyha most én így azt gondolnám, hogy most egy egyetemi órán vagyunk, és így ketten tartunk egy előadást, akkor biztos, hogy egyébként a Bandi nekem a tanárom volt valaha régen. Meg te is nekem, mindegy. Attól függ, hogy hova jár éppen. De hogy ez most mindegy, de az a lényeg a dolognak, ha ezt tartanánk, akkor azért a test, a lélek és a szellem hármasságá nélkül ez az utolsó gondolat, ez egy kicsit érthetetlen. Igen, és igen. Általában mindenki, tehát a jelenlévő, szerintem biztos, hogy mindenki tudja, hogy van ez a hármasság, tudjuk, mit jelent a test, tudjuk, mit jelent a lélek, tudjuk, mit jelent a szellem, de általában az a tapasztalatom ezeknél a beszélgetéseknél, hogy a relációkat nem ismerjük.
hogy mi mivel van szoros kapcsolatban, és ez pont azzal függ össze, amit mondtál. Szerintem ezt Igen. elmondanád, ez mintha benne lenne a könyvben, és Hát ez különben, ez amit idéztem, az a második, a szellem halála, meg a lélek halála, az a test. Tehát, hogy ez a három hogy válik külön. stabilitásról beszélünk és hogy egyébként az kell- előbb, és hogy ne jutott eszembe. Igen, és akkor hogy kell ezt tovább, hogy kell ezt egységbe hozni. Na most a hisztéria gyógyítása. Van egy ilyen rész. A hisztéria gyógyítása 4 lépésben. Ez javaslat, tehát nem csak Gyógyszer. most a gyógyszert, mert Igen. emlegetted a gyógyszert, akkor Igen. megmondom, hogy én hogy próbálom elméletileg, meg gyakorlatilag is a hisztériát. Amúgy nem csak a nők hisztériások, a férfiak is, de a nők általában, mindegy, ne haragudjanak. 180. De különben ez egy teljesen normális dolog, mert a hisztéria, amikor az emberben feszültség van, akkor hirtelen kihagyja. Hát az első lépésben demonstratív gyuramok hátterét, indítékait, kiinduló pontjait, a tényanyag igazságtartalmát kell megvizsgálni. Hát igen, ez az igazságtartalom, ez nem mindig megalapozott, na mindig. Miért tette? Mi volt a szándék, a célja, illetve miről akarta figyelmet elterelni? Van egy hisztéria, ami figyelemelterelő hisztéria, de van, amikor a saját belső fájdalmáról van szó. Ezt azért ki lehet ásni, hogyha valakivel együtt élünk és hisztériás, vagy ismerjük azt a gyereket. Hát heti 1 óra volt már a rajz, de hisztériás gyerekeket úgy próbáltam gyógyítani rajzi feladatokon keresztül, ami nehéz. Második lépésben azt kell megvizsgálni, hogy a demonstratív düralom hátterében milyen igazságok és hazugságok lepleződtek le. Tehát olyan, mint a sarokba szorított patkány a hisztériás, mert valami lelepleződött, valami, ami nem stimmel. Kinek az érdekét szolgálta bizonyos hazugságok igazságként való tálalása? Kiknek lett ebből előnye, kinek lett ebből hátrány? De most én itt a kollégák hisztériaromára gondolok, akik demonstratíven, hogy csinálják a műsort a tantestületben például. Tehát felnőttekről van szó. Harmadik lépésben leltárt kell készíteni, a tényeket kell tisztázni, a létező és hiányzó tulajdonságokat, komponenseket, attribútokat, akcidenciákat, hogy magyarul fejezzem ki magam. Tehát, hogy neki milyen személyiségjegyei vannak, milyen tulajdonságai. Ez egy fenomenológiai, pszichológiai vizsgálat. Azután kell feltárni az egészet, mint a részek szerves egységét, szembesíteni kell a beteget az igazsággal. Na most ez a harmadik lépésben, amikor most miért vagy te felháborodva, mi a bajod, amikor ez az igazság, amikor belelovaltad magad egy szörnyű hazugságba. Na most a negyedik szembesülés után, a negyedik lépésben normális utat is meg kell mutatni. Tehát nem elég, hogy lebarmolom, hogy milyen hisztis teremtés voltál, fel kell tárni a normális személyiség és normális társadalmi működés törvényeit, tehát hogy működik az ember normálisan. Na most ehhez persze normálisan kéne működni a társadalom törvényeinek, tehát ez a negyedik nem egy könnyű, együttlét szabályait, mozgás lehetős alsó-felső küszöbértékeit, tisztázni, hogy meddig mehetek el. Tehát a pimaszkodásba, hát én imádtam a pimasz gyerekeket, ha humoruk volt. Amikor túléptek, akkor meg már nem. Tehát az a iróniában pimaszkodás is van. Na most a határokat, a valódi szabadság kitaposott és kitaposatlan útjait. Tehát szabad, hogy ő kifejezze az érzéseit, gondolatait, de amikor tévútra téved, akkor ha ott vagyunk mellette, akkor helyre kell tenni, segíteni kell, hogy kimásszon ebből a hisztériából. Tehát végül is a pedagógia nem oktatás, hanem nevelés, és figyelni kell a gyerekeket, hogy hihetetlenül kegyetlenek tudnak lenni egymáshoz, hihetetlen rossz osztályközösségek ki tudnak alakulni, meg hihetetlen jók is. És azt hittem, hogy ez az osztályfőnökön múlik, a fenét. Hogy a kamaszkor hogy jön, és ki lesz a vezér. Ki lesz a vezér, aki elviszi az osztályt egy nagyon rossz légkörbe, vagy elvisz egy jó felé. Vagy egy normális versenyszellem, vagy egy versengés, egy pimaszkodás, egy acsart, nagyon durván el tud durvulni. Pedagógus pálya a legnehezebb és legszebb pálya. Szerintem a gyógyszer, hogy egy kis vörösbort iszunk.
Tehát ezek neuralgikus pontok, de én nem pszichológus vagyok, de a végén írok a halálról és a játék vége. Ugyanis a már nagyobb gyerekekkel ezt a problémát is tisztázik, hogy véges az életünk, és az élet ellenpontja, illetve hát, mint emberismereti probléma, ez felvetődött a Nemzeti Alaptantervbe is. Akkor meghalt egy harmadikos kislány, és a tanítónő ott vitte őket a temetőbe, mondom, nagyon rosszul csinálod, mert ez a kosztálya, nem így kell ezt kezelni. Húha! Én minden esetre kis angyalkákat rajzoltattam velük. Persze. Persze. Mestertől. De tőled is. Tőlem is. Elég sok kérdés merült föl bennem, megpróbálom valahogy összehozni őket. Az első kérdésem az lenne, hogy volt a könyvben egy idézet, hogy üljünk le egy mezőre és nézzünk egymás szemébe. Igen. Rákos mezőjén. És megállapítottuk azt, hogy ez manapság kevésbé történik meg, mint régebben. Az a kérdésem, hogy ez a nevelésnek a része, vagy ez egy természetes dolog, hogy nézzünk egymás szemébe? Ez lenne az első kérdés. Már is válaszolok, természetes dolog. Szerintem nem. Szerintem meg kell tanítani. Igen. Na de folytasd, Ez elnézést, nem meggyőződésem. akarom Meg el. kell tanítani. Hogy egymás szemében Igen, nézni? szerintem az egymás szemébe, tehát hogy ugye a szem, ugye antropológiailag azt tudjuk, hogy a szem az egy nagy félelmet keltő valami. Ugye így működik a természet, és hogy tudjuk azt, hogy amelyik élőlénynek nagyobb a szeme, az mindenképpen domináns. Nem véletlen van az, hogy a fáraó, a nem tudom kicsoda kihúzigálja a szemét, meg a szép asszonyok, mindenki, itt a jelenlévők is, mert hogy ő ettől dominánsá válik. Ez egy fontos dolog. Viszont én azt mondom, hogy intelligencia kérdése, hogy a másik szemébe nézek. De mert megtanultad, de mert neked anyát is- megtanította. Nem tanította meg, de neked is igazad van, mert a kettő összefügg egymással. Akiben nincs meg ez a képesség, azt meg kell tanítani. Szerintem Meg kell tanítani. ez, amit ő elmondott, meg leírt, szerintem, tehát hogy azt mondtuk, hogy kultúra nélkül nincs Magyarország. A kultúra a túlélés művészete. Ezt a két frázist hajtogattam itt a legelején a beszélgetésünknek. Igen, ezt hajtogattam itt a legelején, és hogy ez arról szól szerintem, hogy egy csomó dolgot a gyermeknek meg kell tanítani. Ez ilyenek szoktak lenni. Mondok egy példát. Mentem az utcán az apukámmal, és az apu minden egyes alkalommal, amikor ismerőssel találkoztunk, így megszorította a kezem. Ez egy jel volt. Az volt, hogy köszönjél. Igen. Őt nem tudta, hogy fogok-e vagy nem, már szinte biztos, hogy köszönni fogok, és nem tudom. Ennek ellenére minden alkalom, amikor kézenfogva mentem az apukámmal, nyilván most azt mondjuk, hogy 11 éves gyermek, vagy 10 éves, vagy 9 éves, vagy 6 éves gyermek, megszorította a kezem. Ez egy jel volt. Ezt meg kell tanítani. Tudjuk, hogy kell. Fordítva van. A fiam szorítja meg a kezet, amikor a szülők jönnek szembe, hogy Na De ez egy tanítási mozzanatok. De a második kérdésről lemaradtunk. Igen, Mondjad bocsánat. A második kérdés. Egyébként nagyon örülök a válasznak, mert hogy bennem is ez egy dilemma. Én is azt gondolom, hogy valahol mind a kettő egy természetes dolog, de ha nem tanítjuk meg a gyereket erre, akkor eltérünk a természetes dologtól, ami nem jó. És a másik kérdésem arra volna, de most abban már arra részben válaszoltál is, Kálmán, hogy a nevelés az ugye az a kultúrának a része. Igen, úgy hívja alatt, enkulturációs folyamat, azt hívják nevelésnek, vagy növelésnek, vagy nem tudom. És a kultúrát ember, aki nagyobb tudású, nagyobb tehetséget beszívja, kötelessége, hogy azoknak megtanítja, akik még lejjebb vannak. Kutya. Tehát magyarul kötelessége, Kötelező. parancsolj. Csak annyi, hogy így elgondolkodtam, mert most körülbelül egy hete találkoztam valakivel, egy festőművész, aki előadásokat tartam, és végig úgy 2 órán keresztül úgy adott elő és mesélt magáról mindenről, hogy egyszer nem nézett a szemembe. Tehát, hogy azért itt azért... Amit hogy lett a szemedben? Igen, úgy beszélt Egyedül voltál magáról. hallgató? Igen. Na, az más. Igen, egyébként voltam. Hát Ez személyiség probléma egyébként felvetni a szokásokat. pontosan ez volt, mert én is pszichiátriával sokat foglalkoztam, a pszichiátriai intézetben vezető, de
hogy tud, nyilván más, hogyha föláll és akkor sok embernek beszél, de amikor leülünk és arról van szó, hogy most megismerjük egymást, és végig ő beszél és mondja a dolgokat, és egyszer nem ér, a párton Akkor ez izgalmas. hogy akkor ugye már nem lehet nevelni, meg hát én akarok De ez a szembenézés, van egy személyiség probléma, én is több ilyen ember tudok, aki nem néz a szemembe. De hogy a fazekas ezek az elit gyerekek, hogy már pletykáljak egy kicsit, nálam az volt a szokás, hogy óra végén kiraktuk a rajzokat. A fiúk rajzát a lányok elemezték, a lányok rajzát meg a fiúk. Na most nyilvánvalóan, én jelöltem ki, most nyilvánvalóan a lányok rajzán a leggátlásosabb fiút vezényeltek, hogy elemezze, és amikor az a kislánynak elemezte a rajzát, hát ott az egy nagy élmény volt látni, hogy ő milyen szépeket akart mondani. De volt olyan is, fordítva a fiúknak kiraktam a rajzát, azt mondja nekem egy pimac gyerek, egy matekos, ezek gőgösek, ezek a matekos gyerekek gőgösek, hogy én teljesen fegyelmezett leszek. Minden órán, azt mondja, mondom, olyan fele. Miért? Beteg vagy? Mert ez mindig imétlenkedik. Csak ne tessék kitenni a rajzot. Dolgozni is fog, csak ne tessék kitenni a rajzomat. Na most ez egy nagyon durva dolog volt, mert egy másik gyereknek lelkileg kitudódott, hogy milyen belső defektusai vannak. Ezek a nagyon okos gyerekek. Ugyanis amikor kirakja a rajzát, az amit a messzelenre levetkőznél. Az egy nudista strand, szoktam ilyen kiállítást nyitni, hogy egy nudista strandon vagyunk, mert a festőnő olyat is megmutatott magából, amit nem akart. Mert egy vágyszemű művészetfilozófus átlátja, aki ezzel foglalkozott 30-40 éven keresztül. Szóval őt zavarta az, hogy azok a defektek, amik nála vannak, azok kijönnek ilyenkor. Tehát magyarul ez egy kegyetlen játszma volt a 45 perces órán belül, az utolsó 10 perc, mindegy, hogy félig kész a rajz, és az volt a legdöbbenetesebb, hogy akik lazán vették, és gyorsan firkáltak egyet, hogy ők túl legyenek rajta. Na ott jött ki a személyiségük legjobban, mint a grafológiában. Ott azonnal ott volt az ő egész belső feszültsége, meg bomlottsága, meg minden. Aki meg elkezdett pitizni, az még rejtőzködni tudott egy kicsit. Most itt csak, hogy bekapcsoljam a művészetterápiát, mert minden pszichiátri intézetben minden nyílőgyűlában van, és ugye többször elmentem ilyen foglalkozásra, nagyon érdekel, mert úgy fantasztikus dolgokat hoznak ki a rajzból. Tehát rögtön leültetik, rajzoltatják, és ott hívják fel a figyelmet az orvosoknak, hogy itt nagy baj van ezzel a dologgal. Tehát, hogy beszélgetésben annyira intelligens, hogy nem lehet el. Teljesen külön világ a két. Amikor csinál valamit, rajzol, abból nagyon sok. De a könyvemben azért tartózkodom, mert divatba jött a gyermekrajzelemzés, és nem szabad laikusan csinálni, és jöttek hozzám a szülők, és pontosan a rajzok alapján mondtam, hogy milyen lelkiállapot volt a gyerek, és megbeszéltük, általában szinkronban volt, de hogyha egy nagy defektus lát az ember, azt nem így kell előadni, egyrészt tapintatosan, másrészt volt olyan pszichológus nő, aki jött velem gyermekrajzot elemezni, és tartott egy előadás, hogy milyen lelkileg, milyen sérült az a kislány, aki azt a gyökérdarabot megrajzolta. Mondom, nem sérült, hanem az én gyűjteményem van, a gyökér az így néz ki. Az a gyökér. Tehát egy naturalista rajzot csinált a kislány. Semmiféle defektusa nem volt, csak azonosult a látvánnyal. Tehát vigyázni kell a gyerekrajz elemzéssel. Hogy? Még egy dolog. Igen? Nem lehet valahogy kiharcolni, hogy önismereti tárgy legyen nyugaton is. Mert ugye azt látom, a legnagyobb probléma, nem is ismerik magukat, nem tudják kezelni. Annyira kívül vagyunk ezen, most éppen Gittával beszéltünk, hogy én több mint 20 évig voltam a Pedagógiai Intézetben, létrehoztunk egy csomó mindent, művészeti nevelésnek egyik kulcsembere voltam itt a 80-as, 90-es években. Egy meghívót nem kaptam egy ilyen konferenciára, mintha nem is léteztünk volna. Tehát abszolút nincs semmi belesz, és nem is tudjuk, hogy mi van. Fogalmam sincs, hogy milyen tantervek vannak, tehát nincs. Mi nyugdíjba mentünk, és mintha nem is léteztünk volna, de remélem, hogy jól csinálják. De ez az önismeret, emberismeret, ez a NAT-ba felmerült, és minden tantárgyba kell lenni ilyen kurzusnak. Én nem
nem én tanítom, vagy tanítottam, de kolléganőknek, tehát van, amit most etika nevű tantárgynak neveznek, abban van nagyon sok olyan téma, ami például ide is kapcsolódik. Hát tudom, én 4 unokámnak figyelem, hogy mit tanulnak, nyilván szólni ez is iskola, meg pedagógus. Jó, az iskola nem tud csodákat művelni. Tényleg van még kérdésed, és beléd folytattuk a szót. Parancsolj! A másik kérdésem az lenne, amit Kálmán idézett, kultúra nélkül nincs Magyarország, hogy az lenne a kérdésem, hogy mondjuk így közösen tudunk-e mondani 5 kiemelt dolgot, ami mondjuk 50 évvel ezelőtt jellemző volt a Magyarországon, vagy a magyar kultúra meghatározó része volt, és mondjuk 5-öt ma. Na hát ez egy szép feladat. Hát a Kálmán erről beszéltél a legelején. De hát amikor tantervet írtunk, ezeket összegyűjtöttük épp az etikai nevelés kapcsán. 4-et, 5-öt. Kálmán akkor tud mondani, hogy ő frissen benne van ebben a dologban, csak én azt szeretném mondani, mint gyakorlati dolog, hogy a feleségemtől meg lehet vásárolni a könyvet, én legszívesebben ingyen adnám, de hát ez egy magánkiadvány, ez benne van a pénzem, tehát itt lehet majd megvásárolni a könyvet, és remélem, hogy Kálmán ad majd lehetőséget egy olyan alkalommal, amíg ugyanígy leülünk, elolvastátok a könyvet, és akkor záporoznak, nem a kérdések, a kritikák, hogy ez nem így van, ezt így kell csinálni, vagy így kell továbbvinni. Tehát én örülnék a visszajelzésem, mert az a legszörnyűbb, ha az ember csinál valamit, és nincs vissza. Én vártam akkor is, mikor a budapesti nevelőbe bejött, hogy egy kollega felkeres, hogy te milyen hülyeséget írtál például az agresszióról. Nem jött senki, tehát nem volt visszhangja, vagy legalábbis nem volt ilyen fórum, hogy visszhangja legyen. Tehát azért jó, hogy most így beszélgetünk, és megjött már Éva is, az igazi belváros egyik híres iskolának az igazgatónője. Tehát itt ez nem csak pedagógia, emberismereti kérdések, és épp úgy vonatkoznak a mi öregkorunkra, meg felnőtt korunkra, mint a gyerekkorra, de ezek a problémák ezek nem szűnnek meg, tehát ezek mindig visszaköszönnek, és metafizikai problémákról van szó, tehát nincs olyan exakt magyarázat, mint a szabadesésről, meg hát te fizikus is vagy, te természettudósként pontosan érzed, meg ebbe a világban is benne vagy, parancsolj. Bocsánat, csak ehhez a kultúra dologhoz én annyit szeretnék hozzátenni, hogy nagyon sok esetben a műveltséget és a kultúrát, vagy kulturáltságot összekeverik. Tehát az, hogy a beszédkultúrától kezdve sok minden tartozik ebbe bele. Tehát nem mindegy, hogy milyen módon kommunikálnak egymással az emberek, az is a kultúráltságnak a része. Az, hogy adott esetben de rengeteg területe van, és nem szabad Illetlenség, nagyon nagy illetlenség, ha az ember kiavítja a drága kollégáját, akivel együtt dolgozott 50-30 évig, de hogy a műveltség és a kultúra az ugyanaz a fogalom. Hiszen a kultúra az azt jelenti, az egy görög szó eredetileg, latinból tevődött át görögön keresztül a köznyelvbe, az európai köznyelvbe, kollere, innen származik a szó, és azt jelenti, hogy szőlőt művelni. A szőlőt konkrétan, nagyon konkrétan Strabón írja először a szőlőművelésre ezt a kifejezést, de ez nem érdekes, hanem az az érdekes, hogy mennyire érdekes az, hogy mit jelent a kultúra, ugye a művelése, valaminek a gondozása. Tehát a kultúra az egyfajta gondoskodás. Tehát gondoskodás arról, hogy a te gyermeked, utódod, dolgaid folyamatosan a te kezelésed alatt legyenek, és így vigyázz rá. Ez erről szól ez a dolog, és ezt olyan nehezen tanuljuk meg. Bocsánat, hogy közbevágtam, mert hogy igazából azt szerette volna mondani a Margit, konkrétan tudom, mit szerette. Összetévesztik a kultúrát a hétköznapi tudással, ismerettel. Tehát, hogy ez mást jelent, mert az azt jelenti, hogy most attól még, hogy te nagyon okos vagy, mert 1000 dologhoz értesz, és 1000 dolgot tudsz, attól még egyáltalán nem vagy kultúrált, művelt. A műveltség az a túlélés művészete. Tehát, hogyha nagyon jól tudsz túlélni a hétköznapjaidat, jól neveled a gyermekeidet, jól csinálod azt, hogy a lépcsőn az egyik lábadat fölemeled és átteszed, és a másikat,
Azt hívják kultúrának. Képes vagy erre a mozdulatra. Különben elesel. És ez a lényege a dolognak, az egész kultúrának és műveltségnek ez a lényege. Nem az a lényeg, hogy most el tudsz szavalni 15 verset, az egy klassz dolog. De figyelj, Heidegger a gond szót votta be, de visszatérve Margitára, gond. én például vitatkozhatnánk, mert én a kultúra fogalmát a kultusz, a halott kultuszból vezetem le. Ugyanis az egész emberi kultúrában a vallásból indul ki a dolog, hogy kellene egy másik létnek is, van egy határ az élet és a halál között, és az emberi kultúra a halott kultuszra épült. Tehát a gondoskodás, földművelés a görög szó, de a másik gyökere a halott kultusz, amely a kultúrának az alapja. Ami viszont a műveltségkultúra tényleg nagyon közel van egymáshoz. Igen. Viszont ami nagyon távol áll egymáshoz, és korunknak az egyik legfontosabb probléma, és Spengler világított rá, régen erről tartottam előadásokat ifjú koromban, a civilizáció és a kultúra különbség. A civilizáció az városiasodás, technikai fejlődés. Most ott tartunk, hogy a civilizáció magába foglalja a kultúrát. Tehát nem véletlen, hogy a belügyminisztériumhoz tartozik az oktatási tárca. Tehát van egy civilizáció, egy technikai fejlődés, egy manipulatív, veszi a kamera, hazugságvilág, amiben élünk, és van egy emberi kultúra, ami meg kínlódik, felszínre akar törni, és nekünk pedagógusoknak, meg embereknek életbe kell tartani, hogy ne folytsa meg a civilizáció a kultúrát. Mert ez a kettősség jelenik meg. Na most én ebben a könyvemben csak érintem ezt a problémát, de hát jó pár írásom van a trianoni szemlében, ahol ezeket ki is fejtem. Parancsolja Archimédes. Én a Kálmánnak a gondolatmenetét folytatnám, azt mondtad, hogy a kultúra túlélés művészete. Ez igaz, Kléberben be is bizonyította ezt. 9 év alatt, amíg ő kultuszminiszter volt, nemzeti szinten cselekedte meg, és bizonyította be, hogy a trianoni sok után csak a kultúrával lehet megmenteni az országot. És ő megmentette 9 év alatt egy évszázadot cselekedett. És most is kellene egy ilyen kultuszminiszter, aki megment. Azért nincs, mert a kultúrát, az oktatást a belügyminisztérium alá helyezték. Micsoda egy abszurdum ez. Hát a belügyminiszternek mi köze a kultúrához? Van köze, nyilvánvalóan, de nem ez a feladata. Tehát azért 45 óta nincs olyan kaliberű ember nálunk, aki a kultúrát fölemelte volna, és nem hogy a tizedrangú dolog egyike, hanem a legelsőnek kellett volna. Lehet, hogy van olyan ember, csak nem jut a felszínre. Nincsen. Nincs. Nem engedik. Hát nem engedjük. Na hát elég drámai lett a beszélgetés, drámai, most valami optimista. Kálmán, te olyan optimista vagy, mondjál már valami optimistát. Közben eltelt az idő, mi nem terveztünk a nagyon hosszú időt, de... Én zárszót semmiképpen nem mondanék, azt neked kell mondani, de azért az egy fontos dolog szerintem, hogy én azért összességében egyfajta utat látok az oktatásban, ami nem ilyen veszendő, meg nem ilyen nagyon rossz. Tehát, hogy az egy érdekes dolog, hogy hol a pénz, meg hogy ugye ezek mindig felmerülnek ki ezek a dolgok, hol a kultúrára a pénz, és akkor én ilyenkor azt szoktam mondani, undok vagyok a tanárokkal, pedig én is tanár vagyok gyerekkorom óta, mondhatom, hogy azt gondolom, hogy és hogyha többet fizetnének, akkor jobb tanár lennél? Te is tanár voltál gyárilag és régen. Majdnem mindannyian azok vagyunk. Hogy? A tanárok átlag fizetése, átlagbére 1 millió közelében van. Nem Ezt én most nem tudom. Illetve januárban. Január. De nem tudom, nem is ez a lényeg, itt ez a kérdés merül föl szerintem. Nem lesz jobb az orvosság. Nem. Sőt, És én...
És én azt szoktam mondani, hogyha ezt szabad elmondanom, az pedig azt szoktam mondani, hogy itt egyetlen egy módszertan van. Itt most van egy csomó nagyszülő, van egy csomó szülő, és vannak gyerekek. Egy gyerek van pontosan ebben a térben, de hogy én azt gondolom erről, hogy itt egyetlen egy lehetőség van, az, amit a Klebersberg csinál. Tehát Klebersberg, hogyha az ember így elolvasgatja azt a kiadványt, amit nagyon gondosan megszerkesztettetek, meg megcsináltatok, és nagyon, nagyon olvasmányos és hihetetlen, izgalmas, hogy mit tud egy ember, mit tud csinálni. Semmi más nem kell csinálni, csak így átadni. Csak átadni, semmi más. Igen. Tehát, hogy én azért támogatom ezt a dolgot, ami itt most van ebben a pillanatban bárhogy is és bármikor, és ugye egész életünkben mindannyian, akik itt vannak, egy csomó tanár van itt közöttünk, azért csinál, tehát semmi másért, csak azért, hogy azt mantrázzam, és így kezdtem a mondatomat, ezt tréningezni kell. Tehát, hogy ez, ami itt elhangzott most, és a Bandidel leírta ezt a sok süket dumát ebbe a könyvbe, azt mindannyian tudjuk. Az ő zsenialitása abban mutatkozik meg, hogy ő ezt felszínre hozza. Igen. Tehát, hogy ezeket mind tudjuk. Azt kérdezted, Atti, az előbb, hogy és akkor a szembenézés az tanulandó, vagy pedig gyárilag bennünk van. Hát gyárilag az van bennünk, hogy uralkodjunk, amikor ránézünk a másik emberre, az óriási nagy fehér foltokkal, ez van benne gyárilag, de igazából ezt meg kell, hogy szólítsd a fiat kezét, igen, és azt mondta, nézd rám, amikor velem beszélsz. Nézd rám, amikor velem beszélsz. És erről szól a könyv. És erről szól ez a könyv, semmi másról nem szól. Zseniális a könyv. Ez a zárszó, mert remélem, hogy felajzottam a kíváncsiságotokat, és elolvassátok álmatlan éjszakákon, olvasmányos, és firkáljátok tele, hogy így van, vagy nem így van, vagy ez most fontos számomra. Én örülök, hogy eljöttetek, és örülnék, hogyha megvennétek ezeket a könyveket, és akkor leülünk majd egy fél év múlva, beszélgetünk róla. De sok minden másról is lehet beszélni, ajánlom, hogy elgyertek erre, mert ő hát ez egy hihetetlen szellemi nagy központ tudási, itt a Kálmánnal. ember, aki itt van közöttünk.